A mai napi lehetőséget, hogy ma is vártál ránk, mi pedig várunk rád, és így lehetőségünk van, hogy veled találkozzunk. Erődbe hozzuk, Uram, a mai napon is a betegeket. Hisz neked csak egy szó, és meggyógyul a szolgád. Kérünk téged, Uram, külön azokért, akik küzdelmekben vannak, házasságukban, az anyagi életükben, kapcsolatrendszerükben. Adj megoldásokat. A mai napon is, Uram, adj kijelentést. Küld a te beszédedet, amely megváltoztatja a helyzetet. Az Úr Jézus Krisztus nevében. Hálát adunk neked az egyházért, ezzel a csodálatos építményedért, akit a te drága véreden váltottál meg, és a te drága véreden szereztél. Nagyra értékeljük, hogy mi is részesei lehetünk, Uram. Tudjuk, hogy nem a cselekedeteink, nem az érdemeink miatt, hanem a te kegyelmed miatt. És tedd, Uram, azt a mai összevetelt, és Uram, mindenki számára valóságos áldássá, és aki még nem kezdte újjá az életét, érintsd meg, hogy újjá legyen mai napon az élete, aki pedig meglankadt, újítsd meg mindannyiunkat az Úr Jézus nevében. Ámen. Ámen. Nagyon nagy tisztelettel és szeretettel köszöntelek az Úr Jézus nevében is. Kérlek, mielőtt helyet foglalnátok, legalább 2 olyan személynek is köszönj, akinek ma még nem tudtál köszönni. Keresd meg a szomszédaid közül, ki az, akinek jót tudsz kívánni, és fejezd ki a tiszteletedet és szeretetedet feléjem. Ne jöjjetek még le, mert még egy ígét olvasunk, aztán utána ülhetek sokat. Tudom, hogy fárasztó a dicséret, pár nyáron, sok szabadságot ki kell pihenni valahogy. 20. Zsoltát olvassuk el, és fordulj a szomszédod felé, és kimondottan neki, hittel, tiszta szívvel mondjad, bátran, hogyha nincsen olyan szomszédod, akkor az előtted levőnek is, vagy a mögötted levőnek is mondhatod. És mondjuk közösen, hallgasson meg téged az Úr a szükség idején. Oltalmazzon meg téged a Jákob Istenének neve. Küldjön neked segítséget a szent helyről, és a Sionból támogasson téged. Emlékezzék meg minden ételáldozatodról, és égő áldozataidat találja kövéreknek. Cselekedjék veled szíved szerint, és teljesítse minden szándékodat, hogy örvendezhessünk a te szabadulásodban, és a mi Istenünk nevében zászlót lobogtasson. Teljesítse az Úr minden kérésedet. Most tudom, hogy az Úr megsegíti felkentjét, meghallgatja őt szent hegeiből, jobbjának segítő erejével. Ezek szekerekben, amazok lovakban bíznak, mi pedig az Úrnak, ami Istenünknek nevéről emlékezünk meg. Azok meghanyatlanak és elesnek, mi pedig felkelünk és megállunk. Ámen, ámen. Most kérlek, foglaltok helyet, és egy fantasztikus történetet fogok felolvasni, de mielőtt ezt elolvasnám, még egy dolgot hadd tegyek. 2 fantasztikus könyvet hoztak, mivel mind a kettő annyira, hogy nem tudom eldönteni, melyiket reklámozzam, ezért most mind a 2-t fogom reklámozni. Kimondottan, az egyik kimondottan szabadságra való, tehát ha még nem mentél, vagy mész ezután szabadságra, akkor ezt ne hagyd ki. Jobb emberré lenni Joel Ostintől, egy olyan szolgája az Úrnak, akinek csodálatos ajándéka van arra, hogy hogyan tud motiválni az Urat vidáman, jókedvel szolgálni. Tudjátok, el lehet élni a keresztény életet is úgy, mint ahogy a tékozló fiú testvére élte, keservesen, bánkódóan, szomorúan, és úgy is, hogy boldogan. És Joel Ostinnak van egy ilyen ajándék, hogy nagyon ajánlom a figyelmetekben a könyvét. Egy másik az kicsit keményebb könyv, de érint bennünket is egy kicsit. Wurmbrandnak az élettörténetéről, a Mártírok hangja, hát ez nem annyira feldobó könyv, de az arra jó, hogy nagyon értékelni fogod az életedet. Annyit jól tudni Wurmbrandról, hogy ő egy
kommunista ember volt, meggyőződéses kommunista, Románia a Görgödés idejében élt, és Romániába elküldték Romániából Moszkvába, hogy képezzék ki, hogy miniszterelnök lehessen majd. És igazából Ceausescu helyett valószínűleg őt tervezték miniszterelnöknek, vagy valamilyen miniszteri beosztásban. Hogy nem, a nagy az Isten, Moszkvában, amikor képezte a szocialista, kommunista kiképzést kapta, Isten megjelennek és megtért. És hát ez nem került neki kevésbe, ugyanis Romániában 2-szer vagy 3-szor zárták be, összesen 16 év börtönt húzott le, a legkeményebb börtön. Csak egyet idézzek a könyvből, hogy legyen fogalmatok, mondja, az ő cellája a WC-be volt. Tehát fent volt a WC, és ő volt alatta. Csak egy pár évet így húzott le. Felesége pedig egy másik börtönbe. Azért, mert hit Jézus Krisztusban. Lehet, hogy sok problémád van, senki nem kétlem, csak azért lehet, hogy a te problémád és olyanok, akik mai napokon is sajnos vannak, ma is vannak furubrantok, a világ különböző táján nagyon üldözik a keresztényeket, tehát nehogy elhiggyük, hogy nekünk van a világ legnagyobb problémánk. Ez arra viszont nagyon jó ez a könyv, hogy értékeljük az életünket, és ne felejtsd el, hogy ahhoz, hogy te ma itt ülsz, valaki kifizették az árát. Vásárhelyen én személyesen is ismertem 3 olyan vezetőt, akit megöltek a titkosszolgálati emberei a 60-as és a 70-es években. És egyik gyümölcse, hogy ma itt van ez a gyülekezet, az az ő vérük. Többek között az egyik jó barátja volt az édesapámnak. Apámat is elvitték, jó párszor megrakták, nem tudom hányszor, mert soha nem mondta el, mert úgy megfélemlítették, hogy nem mert erről beszélni, de őt is szinte hetente elvitték, tehát azért mondom, hogy vannak, akik árakat fizetnek az evangéliumért. És fontos, hogy megbecsüljük azokat, akik letettek az asztalra, úgyhogy ma, hogy itt vagyunk, nagy ajándék. És hát vannak, akikkel már 30-valahány éve csináljuk ezt a munkát, hála Istennek, úgyhogy örüljünk neki. De még van, amit szeretnék tenni, szeretném megköszönni a 100 Gyuri barátomnak és a kedves feleségenek, hogy 2 héten át tápláltak bennünket. Csak nézd ránk, milyen jól éltünk. Köszönjük a munkátokat, őszi munkát. Ha jól tudom, reggel 5-kor kezdődött úgy általában a műszak, és 11 körül fejeződött be. Ez 2 héten át. A jól fizetik is komoly munka, de mi nem fizetünk semmit nekik. Ők fizettek, hogy csinálhassák. A táborban nagyon nagy munkát végeztek. Külön szeretném megköszönni Bondor Lászlónak és a nagyon nagy ősi munkáját. Nagyon nagy munkát végeztek csoportvezetőknek, szolgálatvezetőknek. Szerintem sokan elmondhatják, hogy egy jó táborban volt. Hogy? Gyula bácsi hol van? Gyula bácsi, most is tüzel? Csinálja meleg vizet valahol? Hát az a helyzet, hogy Béla, Gyula bácsi nélkül nem lett volna meleg vízünk. És azért gondoljátok, hogy 900 méter magasan vagyunk, nincs forrás a környéken, és 400 embernek kell meleg vizet csinálni. Ez nem is kis gond. De az Úr segítségével megoldották ezt is, tehát ebben mondom, nagyon soknak van a munkátok, nagyon köszönjük, sőt, köszönjük a fotográfusoknak, csináltak képeket, akik nem bele tudtunk kukkintani, körülbelül hogy nézett ki a tábor, úgyhogy mindenkinek köszönjük a munkátokat, és bízom abban, hogy az Isten megsegít, majd még lesznek hasonló jó táborok. Lehet, hogy egy kicsit át fogjuk alakítani a táborok szerkezetét, de mindenképpen szeretném még sok ilyent az útjon az Úr a jövőben. Most pedig olvassunk fel egy fantasztikus ígét a Bibliából. Én bízom abban, hogy mindenki számára áldás lesz. 2 Királyok 4. részéhez nyissuk ki a Bibliánkat. 2 Királyok 4. rész, az első verstől a 6-ig. Egy kicsin, de nagyon érdekes történetet olvasunk. 2 Királyok 4. És kiállta egy asszony a proféták fiainak feleségei közül Elizeushoz, és mondta: a te szolgád, az én férjem meghalt. Te tudod, hogy a te szolgád félte az urat,
Eljött pedig a hitelező, hogy elvigye mind a két gyermekemet, hogy neki szolgái legyenek. Mondta neki Elizeus, mit cselekedjen veled? Mondd meg nekem, mi van a házadban? Mondta az, a te szolgáló leányod házában nincs egyéb, csak egy korsóolaj. Akkor mondta, menj el, kérj ott kint minden te szomszédaitól üres edényeket, de ne keveset. És menj be, és zárkozzál be magad a te fiaiddal, és törzsd az olajból mindegyik edényben, a tele edényt állíts félre. És elment őtőle, és bezárkozott az ő fiaival, azok hordták neki az edényeket, ő maga pedig csak töltögetett. És mikor megtöltötte az edényeket, mondta az ő fiának, hozd még egy edényt. Felele az, nincs több edény. És akkor megállott az olaj, eddig az íge. Nem is gondolná az ember első olvasata, hogy ez mennyire profétikus történetet olvastunk fel. Az utolsó időknek egy szekvenciáját olvastunk fel. Igazából ez a történet nagyon aktuális a mi számunkra is. Nagyon sok tanulságot tartalmaz, és remélem, hogy nektek is. Legalább olyan lelkesek lesztek a végére ti is, mint én. Tudom, látszik, hogy némelyetek pihennietek kell még, mert a szabadság nem könnyű, azt mindig ki kell pihenni. De azért hiszem, hogy az Úr meg fog eleveníteni. Egyet imádkozok, mert láttam az arcotokon, jobb lesz ez. Mennyi atyám, az Úr Jézus hatalmas nevében hálákat adod neked a Krisztus testéért, hogy az egyház az a te tulajdonod, akit elválasztottál, kiválasztottál, és a mai napon is erőt és hatalmat veszek. Minden mocskos beszéd fölött, amit kimondtak erre a gyülekezete és erre az összevetelre, és megkötözlek téged, és felszorítalak, hogy hagyd el ezt a gyülekezetet, minden nyomás, vádlás, kárhoztatás, szomorúság, bánat, mert meg van írva, hogy nem a sír és nem a halál dicséri az Urat, hanem aki él, mint ma, mi. Jézus nevében, ámen, ámen. Mondtad már a szomszédodnak, hogy jó helyen vagy? Nagyon jó helyen vagy. Most csak gondoljatok bele, micsoda kiváltság, augusztus 10... hányadika van ma? 12, és nincs túl, mert nincs 35 fok meleg. Ezelőtt 3 évvel, 4 évvel 35-36 fok volt ebben az időben. És most szinte elférne egy kis pulóver. Mely működik a klíma. Hála Istennek, hogy ilyen jó körülmények között tudunk lenni, de szeretném elmondani, hogy mindazt az Úr azért adta, hogy használjuk ki. Úgyhogy mondtad a szomszédodnak, hogy nagyon jó helyen vagy? Akkor miért vagy szomorú? Jó helyen van az ember, nem fogászaton vagy. Jó helyen vagy. Örüljünk egymásnak. Azt látjuk, hogy az első igazság, amit szeretnék kiemelni ebből a történetből, az, hogy mondja, ez az asszony oda megy Elizeushoz, és mondja, hogy te szolgáld, a férjem félte az Urat, de meghalt. És nem csak, hogy meghalt, hanem akkora adósságot hagyott maga mögött, hogy a gyermekeimet el akarják vinni. Elképzelhetetlen nagy gond. Valamikor, és tudjátok, hogy mi ez? 21. század. Ma rengeteg gyermeket az adósság visz el. Mert mikor a szülők kint dolgoznak, a gyermekek el vannak itt hagyva, tudod, igazából még az adósság oltárán vannak a gyermekek. Sírnak az apjuk után, és az apjuk sír a gyermekek után. De erre is van a Bibliának megoldása. Hidd el! De ugyanakkor ez az ige arról is beszél, hogy az, hogy Isten gyermeke vagy, az nem azt jelenti, hogy fel vagy mentve problémáktól. Nem azt jelenti, hogy nincsenek nehéz napok az ember életében, vagy akár krízisek. Ez az ember félte az Urat, a felesége félte az Urat, és mégis problémába került. Hidd el, minden ember kerül problémába. A nagy különbség az igaz és a nem igaz ember között, hogy megvan írva, hogy sok baja van az igaznak. Tehát van. Ebből a szempontból már lehet, hogy sokan igazak vagyunk. De hiszem, hogy másképp is. Nagy különbség, hogy az megvan írva, hogy de minden bajából megszabadítja őt az Úr.
ez a történet úgy sokkal jobban fog befejeződni, mint ahogy elkezdődött. A nagy különbség az, hogy az Isten az övét kiszabadítja. Lehet, hogy átmenetileg nehéz helyzetben vagy, de ki fog szabadítani az Úr, és javadra fordítja. Gazdagabb leszel, szabadabb leszel, áldottabb leszel, győztesebb leszel, és sikeresebb leszel, mint a probléma előtt. Mert van egy csodálatos íge, hogy minden az Isten a javukra fordít azoknak, akik őt szeretik. Ne esd pánikba, ne keseredj el, és ne azt tetsz, hogy hát hogy lehet, én Isten gyermeke vagyok, és van problémám. Drága barátaim, hadd mondjak nektek valamit. Sehol nem ígérte meg az Úr, hogy nem lesznek problémáink. Ezt csak mi szeretnénk valahogy beírni a Bibliába, nem lehetne kiegészíteni még egy-két Zsoltárral. De ez nincs benne a Bibliában. Ezt csak mi olvassuk bele, vagy képzeljük bele. Meg van írva, hogy sok nyomorúság próbái között is bőséges örömmel fogjuk szolgálni az Urat. De egyet megígért az Úr, hogy gondoskodni fog rólad, megszabadít téged, és nem hagy a bajban el. De vannak gondok. Nézzük meg, mi is a hátsó háttere. Miért enged meg Isten próbákat az övének? Mert annak van célja. Az 5 Mózes 2-ből olvasok egy ígét. És emlékezzél meg az egész útról, amelyben hordozott téged az Úr, a te Istened, immár 40 esztendeig a pusztában, hogy megsanyargasson és megpróbáljon téged, hogy nyilvánvalóan legyen, mi van a te szívedbe, vajon megtartod-e az ő parancsolatát, vagy nem. 2 olyan szót használ itt a Biblia, ami szinte az embert a hideget kirázza. Megsanyargasson és megpróbáljon. Ezt maga Isten igéje mondja. Ezt nem úszhatja meg egyetlen ember. Igen, vannak vizsgaidőszakok. Vannak időszakok, amikor az Isten megpróbál téged is, engem is, de kezdjük a sorrendet másképpen, engem is, és téged is. Ezt senki nem úszhatja meg. Mondjad a kedves szomszédodnak, hogy vannak időszakok, amikor Isten megpróbál. Minden ember. És ha egy olyan kereszténységet akarsz, ahol nincsen próba, akkor te valami rossz helyen vagy. Minden embernek vannak próbái. És egy célja van. Hogy nézze meg, hogy mi van a szívünkbe. Mert akkor minden jól megy, akkor úgy az ember úgy van, halleluja, pénztárca legyen dagadt, az ember legyen sovány, szép, minden, halleluja. De amikor fordítva vannak a dolgok, és maga Isten mondja, megpróbáltalak, és megsanyargattalak. Miért érdekli Istent, hogy mi van a szívedben? Elmondom. Azt mondja a Biblia, hogy családabb a szív mindennél. És gonosz az. Kicsoda ismerheti azt. Maga Isten pedig úgy mutatkozik be, mondja a Jeremiás prófétánál, én vagyok az Úr, aki a szívet fürkézem. Tehát az Isten tanulmányozza a szívünket. Tudtad ezt? Sámuel prófétának meg határozottan, erélyesen szólt be, hogy Sámuel, te ne nézd, hogy mi van az ember előtt. Nagyon megtéveszt. Nem tudok szavakat találni, nem szándékosan téveszt meg az ember. De mi ilyenek vagyunk. Egyet mutatunk, de még mi sem tudjuk néha, hogy ki van bennünk. Maga Jézus azt mondta a tanítványoknak, nem tudjátok, minél szellem van bennetek. A szív egy nagy titok. Az, amit látunk egy emberből, az még nagyon messze áll attól, hogy ki az az ember. Dávidból nem néztek ki semmit, mégse királyságot sem. Legkevésbé az, hogy Jézus Krisztus családfájába kerüljön be. Legkevésbé, hogy a Bibliának jelentős részét pont Dávid fogja írni. De az Isten kinézte. Belátott a szívébe. Mert Isten belát a szívünkbe. Jogába áll a mi teremtőnknek, Istenünknek, hogy belenézzen a szívünkbe, és megvizsgáljon.
És ez akkor történik, amikor megpróbál. Mondja meg a szomszédodnak, hogy hidd el, Istennek jogába áll, hogy megpróbáljon. Téged is, engem is. A proféta pedig a következő kérdést teszi fel az asszonynak. Egy nagyon profétikus kép. Azt mondja, te asszony, mi maradt a házadban? A nagy kérdés az, hogy krízisben, mikor nehéz helyzetben van, mi marad benned? Mert a szíved elárulja krízisbe azáltal, hogy mi marad, mikor már elfogy a pénz, elfogyott a barát, elfogyott a támogatás, elfogyott minden. Az adósság, tudod, mondják, hogy mi van a hűtőjében, csak villany. És ekkor kérdezi tőle a proféta, mit van? Mi maradt a házadban? Szóval az, hogy egy érdekes dolgot mond. Csak egy korsóolaj. Bibliában elég sokat beszéltünk mostanában Izsákról és Rebekáról. Emlékeztek? Krízisbe kerül az életük. És mondja a Biblia, hogy ezek voltak az ő lelkük keserűsége. A nagy probléma Izsákkal és Rebekával az történt, hogy krízisben nem azt mondták, mint az asszony, hogy hát még maradt az Isten félelem. Maradt a hit. Tudom, hogy Isten megsegít, hanem megmaradt a keserűség és a keserűség. És tudjuk a következményeit, vakság, a rossz házasság, korai halál. Remélem, egy elég ijesztő, ahhoz, hogy ezt az utat ne válassza senki. Próbában egy dologra nagyon vigyázzunk. A hited maradjon meg. Jézus azt mondja Péternek, Péter, a sátán kikért, hogy megrostáljon. De én imádkoztam, érted? De miért imádkozott Jézus? Hogy a rostából kerüljön ki Péter? Hanem az, hogy maradjon meg a hite. Megtehette volna Jézus, hogy a rostából kiimádkozza Pétert? Megtehette volna Jézus, hogy Péter ne kerüljön a rostába? De nem ezt tette, hanem azért imádkozott, hogy megmaradjon a hite. És ez az Istennek az akarata veled kapcsolatban is. Nem azért vannak a próbák, hogy elveszítsd a hitedet, vagy a reménységedet, hanem azért, hogy Isten ilyenkor átvilágítja a szívünket. És megnézi, mivel maradsz. Mihez ragaszkodsz? Több embert ismertek, akiknek a hitük a pénztárcájukban van. Mikor anyagilag jól vannak, úgy imádkoznak, szedik le az eget. Szerintem az angyalok tartsák, nehogy lehúzzák. Anyagilag valami problémájuk van. Szevasz, Isten, szevasz, Biblia, szevasz, Gyuri, nem megyek sehova, nekem nem működik. Aztán megint keres valami pénzt, akkor küldi nekem a kioktató leveleket, hogy szinte így kéne csinálni az egyházat. Jobban kéne. Hol voltál, öcsém? Drága barátom, a hitedet az élő Istenbe vessed. Miért mondja az íge, hogy az olaj a te fejedről el ne fogyatkozzon. Soha. Maradj kenetembere. Nyomorosság idő alatt is. Nehéz időben is. Talán az asszony se volt tisztában vele. Mind ahogy mi nagyon sokszor nem vagyunk eléggé tisztában, hogy az, hogy rajtad megmaradt a Szent Szellem rajtad, de megmaradt minden. Hidd el. Mert mindaz, amihez úgy tudunk ragaszkodni, azt egyszer mindenki ott hagyja. De az megmarad, amit elküldtél előre, és az, aki benned lakik. Mert mondja az ige, hogy feltámaszt bennünket a bennünk lakó Szent Szellem által. És mondja az azt, egy korsóolaj. Ő azt gondolta, elkeseredett állapotában, hogy az a korsóolaj egy semmi. A proféta szemszögéből pedig látta a proféta, hogy az minden.
Az, hogy benned van a Szent Szellem, az minden elégséges arra, hogy kirepítsen ebből az állapotból, és visszaállítson a kősziklára. Az nem semmi, az nem, hát az az utolsó, hanem az a minden, hogy az Isten soha nem hagy cserbe. József nagyon nehéz helyzetbe került. Elvesztette az édesapját, édesanyját először. Meghalt az édesanyja. Elvesztette az apját. Testvérei elárulták, eladták. Gyakorlatilag az emberkereskedelem áldozata lett. Igazságtalanul börtönözték. De egyszer az Úr kiemelte. És azt mondja róla a faraó. Találhatnánk-e ilyen embert, akiben az Isten szelleme van? Amikor a Bibliában az olajról olvasunk, az mindig a Szent Szellem képviselője. József elvesztette a vagyonát, a jó hírnevét, levetépték a ruháját, meggyanúsították erőszakkal, nagyon sok mindent elvettek tőle. De az Isten szelleme ereje dicsőségesen rajta marad, és ezért a legnehezebb helyzetből is a legmagasabbra fel tudta repíteni. És így lesz veled is! Így lesz veled is! Csak ne hagyd el a reménységedet, ne hagyd el a bizodalmadat. Lehet, hogy letépik a ruhádat, és olyanokat mondanak rólad, ami nem igaz. Lehet, hogy vádolnak, lehet, hogy kárhoztatnak, emberek becsapnak, testvérek becsaphatnak. Lehet, hogy azok, akikre támaszkodtál, nem tudnak segíteni. Ha valamit tehetett volna Jákob, biztos vagyok benne, mindent megtett volna. De olyan helyzet volt, hogy ő sem tudott segíteni. De tudott segíteni az Úr. De ő tudott segíteni a benne levőkenet. Az egész titok József felemelkedésének, hogy ő megőrizte az Istennek a szellemét az életébe. És nem keményedett meg, nem azt mondta, hogy érdemes Istenbe hinni? Hát azért beraktak a börtönbe, igazságtalanul. Évek óta itt ülünk. Hol van az Isten? Hanem azt mondja a Biblia, és az Úr Józseffel van ott is Isten félre marad. Nehéz időszakokban is maradj hűséges az Úrhoz. Nehéz körülmények között is maradj hűséges az Istenhez. Nem csak akkor kell olvasni a Bibliát, amikor minden jól megy. Ha valami nagyon nem megy jól, akkor is olvasni kell. És keresni, Uram, egyet tudok, hogy te jó vagy. Én nem értelek téged, mert nem értette, hogy mi ment át, nem volt, hogy megértse, de egyet tudod, hogy Isten igaz, és ő egy nap felhoz az igazát. És egy nap, és eljött az a nap, amikor azok, akik elárulták, azok, akik eladták, azok, akik kigúnyolták, azok, akik letépték a ruháját, oda kellett álljanak elé, és leborultak, és azt mondták, József, vétkeztünk, bocsáss meg nekünk. És sírtak, és megtértek. Képzeld el, ha József feladta volna. Nem csak ő veszett volna el, hanem a testvérei is. Légy kitartó. Lehet, hogy ma még azt mondják, hogy elmentek otthonról, átmosták az agyadat. Hova jársz? De majd eljön a nap, amikor azt mondják, hogy jól csináltad. Érdemes volt. Igazad volt. Milyen jó, hogy kitartottál. Ne becsüld le, hogy benned van a Szent Szellem. Ne becsüld le, hogy van egy korsóolajat. Ne becsüld le, hogy te vagy maga korsóolaj. Hanem egy csodálatos lehetőség arra, hogy felrepítsen az Isten, hogy új korszakot hozzon az életedben. A következő útmutatást adja a próféta az asszonynak. Azt mondja, menj el, kér ott kint mindent, te szomszédodtól üres edényeket. Amikor az ember gondban van, meg kell tanulni segítséget kérni. Vannak keresztények, akik azt gondolják, hogy hát az Isten, ő csak az Istentől kér egyedül segítséget. De van, amikor emberektől is segítséget kell kérni. Ne szégyen megalázkodni, te bajba vagyok, imádkozz értem. Kérlek, segítsél. Bajba vagyok. Képzeld el, ha össze lett volna veszve a szomszédaival. Nagy bajba lett volna,
Ebben az igében az is benne van, amennyiben rajtunk áll, minden emberrel békességben kell élni. Ha most kéne kérjél edényeket, volna kitől kérjél? Szerintem sokan elgondolkodnak, hogy egyáltalán adnának neked edényeket? Vagy jaj, hát a múltkor adtad vissza. Olyan emberekkel legyünk, igazából érdekes módon a Bibliában többször szerepel ez a megoldás. Izrael ott van Egyiptomban. Azt mondta neki az Isten, ezen az éjszaka megszabadítak. Mindenki menjen el, és kérjen a szomszédától aranyat, ezüstöt, értékes dolgokat. Csak úgy kölcsön. Kérjétek el. Izrael arannyal, ezüsttel gazdagon jött ki. Bekalkulálta Isten, 430 év fogság, ez ennyi aranyat ér, kérjétek el tőlük. És ezek odaadták. És örültek, hogy adhatják, hogy szabaduljanak tőlük. Elmondták, ha te nem mentek el, mi meghalunk. De elárul valamit, hogy jó kapcsolatrendszere volt Izraelnek a szomszédaival. És nagyon nagy baj, ha a szomszédaink, a munkatársaink, a minket körülvevő emberek bennünk csak azt látják, hogy egy korlátozott vallásos fazon. Szegény. Legyél a bizalomnak az ember, akivel lehet jó kapcsolatokat kiépülni. Ezen dolgozni kell. Másik tanács, amit mond, és útmutatás, amit a proféta ad, szerintem nekünk legalább annyira aktuális, azt mondja, menjél, zárkozz be. A helyreállításnak és a helyreállásnak a legnagyobb titka a bezárt ajtó. Bezárkozott állapotot dönti el mindig a jövődet. A jót is, a rosszat is az ember bezárkozott állapotban végzi. Amit nem lát senki, nem tud senki, csak Isten és te. Na akkor döntöd el a jövődet. Kit hallgatsz, kit nézel, kit követsz, mit nézel, mit írsz, mit olvasol. Mit mondasz, mikor senki nem hallja. Nem a nyilvánosság, mert akkor mindenki megtanul viselkedni. Azt mondja a proféta, zárkozz be, és nyilvánosan fogod meglátni a gyümölcsét. Miért mondja a Biblia, hogy a te pedig, amikor imádkozol, menj be a te belső szobádban, az ajtódat bezárva, imádkozzál az atyádhoz, aki titkon van, és a te atyád, aki titkon néz, megfizet neked nyilván. Szeretnéd, hogy az Úr megfizesse nyilván? Ez kell titkon imádkozni. Titkon imádkozol, akkor nyilván fog megfizetni. Ha nyilvánosan imádkozol, akkor lehet, hogy csak titokban fog megfizetni. Senki nem látja, még te sem. Amikor senki nem látja, mondja az ége, zárd be a te ajtódat. Nem akarlak megbántani, de érzem a szellememben, hogy döntő többségében nem gyakoroljátok ezt. Csak azt, Uram, adj áttörést! Az áttörés titka. Zárt ajtók mögött való ima. Teljesen a telefonodat lekapcsolod, a Facebookodat nem nézed, a Messenger nem pityeg, az Instagram, aztán még a többit soroljátok, a TikToktól, a TokToktól, meg Snapchat, mit tudom én, mit csepp, hova cseppen. Ha nem zárod ki ezeket, nem tudsz imádkozni titokban. Ha teljesen el vagy az Úrral, ott történnek a dolgok. Mindig. Először Isten belenyúl, kiveszi az akadályokat, megváltoztatja az életünket, a gondolatainkat. Miért mondja az hogy a te fejedről el ne fogyatkozzon az olaj? A fejünkön, a gondolkodásmódunkon. Mert a problémában a legnagyobb támadás a gondolaton. Mit mondott az orvos? Ebben hat meg nagyapát. Hát, az ördög a gondolati szinten nagyon meg tud támadni, de ha az olaj rajta van, azt jelenti, hogy a gondolkodásunk Isten ellenőrzése alatt marad. És ezért van szükség, hogy újra bezárkozzunk.
nincs bezárkozott életed, nincs áldásos életed. Mondd a szomszédodnak, ha nincs bezárkozott ima életed, nincs áldásos élet. Az áldás mindenkinek kell, de az árát nem mindenki akarja megfizetni. Ma nem divat az ima, én azt tudom. Inkább, ha megvallom, áldja meg az úr afrikai testvéreket, minket se hagyjon el, halleluja, 90. Zsoltár, még mit kell megvallani? Nem erről beszélek, hanem arról, hogy bezárkozol az Úrral, és az Úr elkezd veled foglalkozni. Olvasod a Bibliát, ő olvas téged, egyszer csak elkezdesz, érzed, hogy az Isten ott van. És létrejön a láthatatlanból a látható. Hitre jutsz. Engem megsegít az Úr. Nem volt olaj. A láthatatlanban történik az, amikor nincs, de lesz. Nyitott ajtóval nem működik. Hogy áttörés? Zárd be az ajtót. Próbáljátok ki. Azokat, akit érdekel. Akit nem érdekel, az majd megnézzetek egy meccset. Akit érdekel valóban az áttörés, szánd oda egy nap, nem sok, 15 percet mondod, csak kezdje 15 perccel. De úgy legyen az a 15 perc, becsületes legyen. Úgyhogy tényleg, állítom neked az életed gyökeresen megváltozik. Minden napodból adjál az Istennek. Amikor kiöntöd azt, ami fáj, kiporszívózza még a nyomát is, és mi lesz? Anna lesz belőled. Addig csak ilyen síránkozó Anna. Teljesen megváltozott. Az ima megváltoztat elsősorban minket, akik imádkozunk. De melyik ima? A bezárkozott ima. Mert maga Jézus is mondja, hogy 2 ember ment fel a templomba. Az egyik így imádkozott. Hálákat adom neked, Uram, jó hangosan imádkozott. Nem vagyok olyan, mindez, mindaz, mindamaz. De volt egy másik, aki azt mondta, Uram, én nem vagyok méltó semmire. De kegyelmedre vagyok utalva. És ez megigazolva ment alá, a másik bűnös sem. Drága barátaim, a te problémádat igazából csak az Isten tud megérteni és megoldani is. Nem az emberek. És az Istennel töltött idő van most a legjobban megtámadva. Tedd be a programodba, hogy most az Istennel tárgyalok, érted? Nem lehet zavarni. Ha házas vagy, akkor kérd meg a házastársadat. Nekem van 15 percem egy nap, amikor nem lehet engem zavarni. Számomra a legszentebb idő. És meg fogod látni, hogy Isten elkezdi az olajodat megszaporítani. Elkezdi az akadályokat félretenni, kijelentést ad, ötleteket ad, látásokat ad, jövőt ad, kimenekedést ad, megoldást ad ott, ahol nincsen. Olyan olaj jött létre, ami azelőtt még nem volt. A jó házasságok ott születnek, a jó biznisz, a jó pénzforrás. Isten nem gyönyörködik, nem azt akarta, hogy na figyelj, de azt mondja, hogy megérdemled, tanulj alázatot, hanem profita által megoldás jött. Istennek van megoldása a számodra, de ennek az útja nem más, mint az zárt ajtók mögött ima. Oda szánt ima élet. Amikor semmi nem érdekel, csak egy, hogy szólj, Uram, mert hallja a te szolgád. Elmondtam már mostanában többször is, a táborban is, de itt is elmondtam, de újra elmondom. Addig Isten nem szólt Sámuelhez, amíg Sámuel nem azt válaszolta Istennek, hogy szólj hozzá. Amíg csak Isten szólított, hogy Sámuel, felkel, futott Éli paphoz. Mondja, mi van Éli? Gyermek, én nem szólítottalak. Megint visszafekint, meghallottam. Sámuel, odafutott. Mi van, az öreg nem tud aludni? Nem az öreg nem tud aludni, hanem az Úr nem aludt, mert akart Sámuelnek egy új korszakot az életében. De addig nem szólt csak annyit, hogy Sámuel. Mikor azt mondta Sámuel, szólj hozzám, Uram! Akkor elkezdett szólni,
és gyakorlatilag egy bibliai, örök érvényű ígét mondott akkor neki az Úr, ami le van jegyezve a Szentírásba, és ami le van jegyezve, az egy örök érvényű, az változhatatlan igazság. Miért? Mert ilyen az Isten beszéde. És nincsen olyan nehéz helyzet, ahol Isten ne tudna beavatkozni, és ne tudna kijelentést adni. De ezt nem pizzafutár fogja elhozni, nem a sietés fogja, Uram, már hamar, nincs időd imádkozni, akkor nem mondta, hogy Uram, miért nincs áttörés. Nincsen olyan mélység. Hát, ha valaki nyomorba volt anyagilag, ez a nő tényleg napba volt. És ő lett az első olajmágnás, ne felejtsd el. Meggazdagodott az olajtól. Megadta az adósságát. Sőt, ha több üres edénye lett volna, akkor olvashatnánk róla, micsoda gazdag ember lett. De ő így is, amennyi edénye volt. De titok hol volt? Nem. A zárt ajtók mögött. Ne becsüld alá. A benned levő szellem csak akkor tudja kifejteni azt az ajándékot, ami benned van, ha bezárkozol az Úrral. Te és az Úr. Születnek a nagy dolgok. Szeretnél megváltozni? Jobb emberré? Mert legtalálban a házasságban miért szoktak kimondani? Uram, változtasd meg a társamat. Az Úr meg azt mondja, én meg téged szeretem. Kezdjük veled, amint te nem engeded, hogy téged megváltoztasson az Isten, addig nem fog megváltozni a társad. Te pedig hol fogsz megváltozni? A zárt ajtók mögött. Teljesen megváltottad az asszony. Még az egyik nap arról szól, hogy a gyermekeit viszik rabszolgának. Második nap arról volt szó, hogy hol van az edény, ahogy meg lehet tölteni még. Nagyon nagy különbség. Mi a te nagy problémád? Nagyon sokat imádkozol, az lesz a problémád, hogy hova rakom a sok áldást. Akkor fogadom el, hogy nagy keret van rajtad, amikor azért fogsz felhívni, hogy pásztor, annyi a pénzem, nem befektessen be aranyba, ezüstbe, gyémántba, euróba, dollárba. Mondjál, mert annyi olyan áldás van. Néztek rám most mind a lőtt medvére. Hát de ez a Biblia, hát te Isten, hogy gondoljátok, hogy egy szegény asszony megsegített az Ószövetségbe? Te jobb szövetségnek vagy a részése. Miért? Gondolod, Isten limitálta magát, már mindenki osztott az amerikaiaknak, azt hiszed, neked nem jutott? Nem, hogy jutott. Külön fenn van tartva a számodra, de a benned levő kenet akkor fogja ezt kihozni, amikor te bezárkozva, órákon át keresed az Urat, és azt mondod, Uram, itt vagyok. És jön egy halk hang. Egy szerint hang, mint élésnek. És azt mondja, fiam, ez a megoldás. Ja, tényleg. Van megoldás? Persze, hogy van. Istennél nincs olyan, mint nekünk, hogy nem tudom, mi a megoldás. Isten nem csak tudja a megoldást, hanem meg is van, és át is akarja adni a számodra. Istennek van megoldása a te számodra. Istennek van megoldása a te problémád számára. Istennek, ő egy nelimitált Isten, nincs korlátja, nincs, aki megfogja a kezét. Képzeld el, hogy még az ellenségeit se tudják megfogni. Nem úgy van, hogy irigy valaki, és nem tud megáldani az Isten. Irigyeidnek? Asztalt terít neked, és odaállítja, hogy nézzék, vagy felszolgáljanak közben, még téged áld az Isten. Végig kell nézzék, az autódat cseréled ki, a házadat építed, sárgára fested, mint én, hogy az irigyeknek fájjon jobban. Nagy a te Istened! Nem változott a te Istened! Higgy az Úrban, higgy a csodákban! Ma a csoda korszak működik. Az utolsó időben is működik. Olyan időben, amikor a krízis, totális krízis volt. Nem volt emberi segítség, nem azt mondta, te valami aprón van, figyelj, itt van maradt egy száraz kenyerem, ezt ad az egyiknek, még van egy morzsa, azt ad a másiknak. Most jöttem errefelé, pont leesett egy galamb, igaz, megvan már kicsit asztalodott, de megvan dögölve, de mégis megsütött, valami lesz belőle. Kibírjátok egy napot? Nem. Ő nem szükség megoldást ad. Nem kell megölje a szomszéd a kecskét, hogy neked legyen más, hanem Isten az ő áldását, mert ő egy végtelen nagy Isten. De a kenet, a Szent Szellem, aki bennünk van,
Ezért kell betöltekezni Szent Szellemmel, mert nem a fejéből, nem így ült össze, és koncentrálj. Tedd keresztbe a lábaidat, nézed a ködöködet, és egyszer meg megvilágosodsz. Nem világosodik meg, csak meglátod, hogy milyen rücskös lett a ködököd, ennyi. De ha az Úrra hallgatsz, és bezárkozol az Úr jelenlétében, akkor az meg fogod hallani az Úr hangját. És az az olaj, ami benned van, materializálódik, tehát anyagi áldássá formálódik. Ha szükséged van gyógyulásra, hát például a vérfolyásos asszony 12 évig az egész vagyonát arra szánta, gyógyuljon meg. Már mindenki ad. Egyszer csak neki kapott egy bit. Hallott Jézusról. És akkor mondja, most elmegyek, megérintem a ruháját, és meggyógyulok. De úgy mondta, mint olvasta volna valahonnan. Te pedig mondhatod, miért? Mert volt belső meggyőződés. Az ember kap egy belső meggyőződést, akkor úgy mondja, mint olvasná. Megszabadít az Úr. Meg fogom látni az Úr szabadítását az élőknek földön. Meggyógyulok, megszabadulok. Áttörés lesz. Azt mondja a Biblia, ha szívvel hiszünk, szájjal vallást teszünk, meg lesz, amit mondunk. Meg lesz, amit mondok. Tehát mi a sorsunkban nagyon-nagyon kovácsai is vagyunk a sorsnak. Nem lehet mindent csak az Istenről várni, hogy amit a drága Isten ad nekünk, most elfogadjuk. Csapás. Nem a drága jó Isten csapta meg, nem akarta, hogy agyon elvigyék a gyermekeit. Az ördögről olvassuk, hogy azért jött, hogy jöjjön, lopjon és pusztítson. Aki a családodat pusztítja, az az ördög. Aki a gyermekeidnek árt, az az ördög. Aki a pénztárcádnak árt, az az ördög. Aki az egészségednek árt, az az ördög. De Jézus azért jött, hogy az ördög munkáit lerombolja. Hogy? Rajtad keresztül, a benned levő Szent Szellemen keresztül. Mikor? Mikor senki nem látja. És egy teljesen más ember. Egyik nap egy kétségbeesett, özvegy, nehéz helyzetben levő hölgy. Másnap egy olajmágnás. Ki nem tudja, hova rakja a sok olajat. Na ez az Isten akarata. Hogy téged az Isten ilyen áldás forrássá tegyen. Hogy a szomszédainknak is az edényei teli legyenek azzal az áldással, ami belőled kijön. Nem csapásokra vagyunk elhívva a környezetünk számára, hanem áldásra. Milyen jó, hogy itt vagy. Rajtad keresztül még nekünk is van. Mert téged Isten erre hívott el. Mindannyian erre vagyunk elhívva. Nézzük meg azt a történetet tovább. Azt mondja neki a próféta, te töltsd fel az edényeket. Ez ugyanakkor magunkról is szól. Ki kell megtöltse az edényemet? Nem magától teltek fel az edények. Még a próféta se vállalkozott, asszony, láttam, te egyedül vagy. 2 szerencsétlen fiad van, azok is olyan ilyen kórászok, hogy megsegítek neked, én megtöltögettem. Nem. A te edényedet neked kell megtölteni. Az én edényemet nekem kell feltölteni. Mondjad a szomszédodnak, a te edényedet neked kell feltölteni. Neked kell feltölteni. Az én edényemet nekem kell feltölteni. Amivel feltöltöd az edényedet, az vagy. És az van. Nem magától. Uram, úgy szeretném, ha feltölteni. Nem. A feltöltődésnek van ideje, formája, helye, és az munkával jár. És van felelősségünk, hogy mivel töltjük fel. Van egy történet a Bibliában, az Új Szövetségben Jézus prédikál több napon át, nagyon megéhezik a hallgatóság, és mondja Jézus, hogy mit csináljunk ezekkel az emberekkel, már 3 napig itt vannak éhesek. Mondják a tanító, Péter gyorsan számol, gondolom, hogy Jani lett volna, ő is számolt volna. 200 dénár áru kenyér sem, ez elég ezeknek, mi a csodát csináljunk? Erre oda megy Filip, és András Jézushoz azt mondja, Uram, van a tömegben egy fiú,
aki másképp jött összevet erre, mint más ember. Ő hozott otthonról kenyeret és halat. Neki van valami, amivel jött. És ezáltal a csodának lett az eszköze. És neked is van kenyered. Mert kenyeret ad az éhezőnek. És nekünk van kenyerünk Jézus Krisztusban. Mert a nagy kenyér a szívedben lakozik, akkor van kenyered. Ezt a kenyeret, ami nálad van, Isten fel tudja használni ezrek és ezrek hasznára és javára. Fel akarja. Körülöttünk rengeteg ember éhezik. Rengeteg embernek gondja van. Tudod, hogy oldotta meg az Úr ezt? Hogy ez a gyermek, ez a fiatal ember. Oda vitte Jézushoz, amilyen volt. Azt mondta, Uram, itt van. Nem a semmit, hanem mert feltöltötte. Úgy jött a gyülibe. És az, amink van, az Úr oltárára tesszük, Isten nagyon sok embert rajtad keresztül még meg fog áldani, és fel akar tölteni. Amit van, add az Úrnak. Nem kevesebb lett ennek a srácra, nem úgy ment haza hét majd, anyám, voltam a gyülibe, ezek eszették még azt a kenyeremet is, képzeld el. Én olyan éhes vagyok, hogy csinál valami rátottad, mert most halok meg ebbe a helybe. Hát elmesélte, anyám, én egy olyan helyen voltam, nekem volt 5 kenyerem, de 12 kosárral maradt, képzeld el, miután ettünk. Ilyen életemben nem láttam. Nem elfogyott, hanem megsokasodott. Mert ott van Jézus. Ugyanaz a Jézus van itt ma is. Ugyanaz az Isten szeret téged is. Ugyanaz az Istenbe hiszünk. És ugyanaz Isten akar használni téged. De tudod, hogy? Ezt a kenyeret annak a fiúnak kellett feltölteni. Akkor fogták a fejüket a többiek, hogy nem tettem én is. Éreztem, hogy vigyek én is. Most milyen jó lenne én is ott mondani, Uram, nekem is van 20 kenyerem. De nem vittem. Akarsz a csodának az eszköze lenni? Akkor legyen kenyered. Akkor legyen olajod. Isten a benned levő kenyeret, benned levő olajat fel fogja használni mások hasznára és javára. Minél nagyobb a szükség, annál inkább kiderül, hogy kinek van olaja, és kinek van kenyered. Töltsd fel az edényedet. Tudjátok, hogy nagyon szeretem a méheket így, nem vagyok profi benne, de szeretem. De tudjátok, hogy akármilyen szép kaptár van, szeretem nézni, amikor nagyon szép látvány, amikor sok kaptár kín van a mezőn. De abban méz nem vándorlol be magától. Akármilyen szép dobozt is csinálnak a szakik, azt be kell hordani. És a szívünk olyan, mint a kaptár. Meg kell tölteni mézzel. Mert azt mondja a Biblia, a Dávid mondja, hogy a te beszéded olyan, mint a színméz, édes méz. Hol teli a szívedet mézzel? Mondjad a szomszédodnak, hol teli a szívedet mézzel? De én olyant is hallottam, Zsolti, javítsák ki, a tévedek, hogy néha egér is bemászik a kaptárba. Télen. Előfordul, hogy az egér is bemászik. Tudod, hogy az ördög is belé tud bújni? Akkor egér van a kaptárban. Vigyázni kell, mert nem csak az ég mézzel tudunk megtenni, mi meg tudunk egyébbel is. Azt mondja Zsolt, hogy tud egérvédőt szerezni. Szeretném, ha megmondanám, hol lehet kapni, vegyünk mi is. De én elmondom neked, töltsd meg úgy a szívedet Istennek az ígéjével, hogy az egérek távol maradjanak. Kiszoruljon. Mert mondja Dávid, hogy a szívembe zárom a te beszédedet, hogy ne vétkezzem ellened. Nekünk kell feltölteni. Amivel megtöltöd a szívedet, az van. Neked is az van. Nekem is az van. Nézd meg még, mit mond az ige. Állíts félre a megtöltött edényeket. Ez egy profétikus kép az utolsó időről. Nagyon nagy különbség van a megtöltött edények és az üres edények között. Nagyon nagy különbség van a
teli kaptárok és az üres kaptárok. Mit ér az üres kaptár pergetéskor? Díszlet. Kérdezhetek valamit őszintén, de te csak halkan válaszolj, nehogy a szomszédod meghallja. Díszlet vagy az Isten országában, vagy méz adó. Igazi kaptár, akiből ezrek és ezrek jól élnek. A körülötted levőknek mit adsz? Darazsaknak is van mézük, de azokat nem szokták pergelni. Attól függ, hogy mivel töltjük fel a szívünket. Azt mondta a proféta, te töltsd meg az edényedet. Gondosan, hogy az ígével. Először hangsúlyoztam, hogy az ígével az Úrral töltött minőségi ima élet. De a második komponens ahhoz, hogy Isten az életünket és a sorsunkat megváltoztassa, a Szentírás tanulmányozása és az olvasása. Ennyi Biblia soha nem volt a földön, mint most. De ilyen keveset soha nem olvasták a Bibliát, mint most. Nem akarlak bántani, de az, hogy benyomsz egy gombot, hallgatod a Bibliát, közben ropizol, közben nézed a Facebookodat, megnézed a messengereidet, esetleg olyan szériával még megnézed a szériált is, Dallas, nem tudom, hogy megy a Dallasról, már nem ment, már nem jár oda az. Drága barátom, az ígével való közösséget semmi, soha, senki nem pótolja. Több mint 50 évet tanulmányozom a Bibliát. Tegnap egy olyan élményben volt észre, mert rég nem tapasztaltam ilyent. Olvastam az egyik könyvet. Az Eszter könyvét, elárulom. Úgy megvágott, hogy alig tudtam felállni a székről. Hát ez szinte levegő nélkül maradtam. Szerencsére kaptam, hogy tudjak eljönni ma délelőtt, ha nem elragadott volna az Isten. Csodálatos. Pedig szerintem lehet, hogy már 100-szor biztos olvastam azt a történet. Akár hányszor olvasod, olyan, mint a méz. Meg lehet tudni a mézt? Nem. Újra, és újra. Csodálatos. De teljesen másképp, mikor megemelnek egy kaptát, amiben teli van méz, és egy másik, mi a különbség? Egyiknek van súlya, 30 kiló. Ne csak a kilogramokat nézd, hisztam, fogytam, jaj, megint hisztam, jaj, megint fogytam, jaj. Hanem gondolj bele, hogy az Isten is megmér. Megnézi, mennyi méz van benne, őt az érdekli. Képzeld, adjára nincs elájó, hogy a derekbőrséged egy 3 centit kiment. Jó, hogy Feri, te röhögsz rajtunk, tudom, de de viszont hidd el, hogy Istent az érdekli, hogy mennyi méz van bennünk. Miért? Mert az jön ki belőlünk. Csak az jön ki. És azt mondja az íge, 2 nagy csoport van. Vannak a teli edények, és vannak az üres edények. Melyik közé tartozol? Őszintén tedd fel a kérdést. Teli edény, vagy üres edény? Valamelyikben mindenki tartozik. Én hiszek a drága jó Istenben, nagyon örvendek, hogy hiszel. Azt jelenti, hogy edény vagy. Hogy teli vagy-e a mézzel, vagy nem mézzel vagyunk teli, ezt a szánk, van egy olyan árulkodó szirénánk, ami a nyelvünk. És az olyan sziréna, hogy mikor pont nem kéne, akkor elárulja, hogy ki van bennünk. Akkor hallgatni kéne, és megszólal, azt jelenti, hogy nem baj van. Azt mondja az ige, hogy a szív túlcsordulásában, egy pontos fordítás, így mondja, szív teljességéből, vagy a szív túlcsordulásából szól a száj. Tehát mikor megráznak, kilocsan a szádon, ami a szívben van. Mi folyt ki belőled? Mi folyt ki belőlem? Ebből a pohárból mi fog kifolyni, mindjárt megrázom? Hát csak víz, ami benne van. Jó ember, kicsit a szája csúnya. Hallottátok ezt a kifejezést? És én ezt el is fogadom. Az edény jó, de szeretné Isten mézzel feltölteni. Egy lépes mézet minél jobban megpergetnek, megszorítanak. Akármit csinálsz, mi fog kifolyni belőle? Méz. Tud kifolyni egy lépes mézből méreg? Valami keserű?
Ettél te keserű lépes mézet? Miért? Nem mézzel van megtöltve. Drága barátaim, mi edények vagyunk. Teljesen tisztában az ellenséged is ezzel, az ördög is. Azon dolgozik, hogy megtöltse méreggel, keserűséggel. Ott van Simon, megtért Filip prédikálására. Sőt, volt kis pénzes, mondja, hogy te én fizetnék, te nekem is adjad azt a tehetséget, imádkozok emberekért, megtöltekezlek. És jön Péter, és azt mondja, hogy te, neked van egy nagy problémád. Nem, hogy te rossz ember, de van egy nagy problémád. A szíved teli van keserűséggel. Járt a gyülibe, mint te? Hozsánnázott a gyülibe, mint te? Halálójázott a gyülibe, mint te? De egy probléma volt, a szíve nem volt teli mézzel, hanem ott volt a keserűség. És amikor megrázták, mi ömlött ki belőle? A keserűség. És azt mondta az Úr, hogy Péteren keresztül, hogy neked nincs örökséged ebbe. Nincs jövőd. A jövőt nekünk a méz adja, a Szent Szellem adja. Nem a testünk miatt, nem az edényünk a döntő, hanem aki benned lakik, a Szent Szellem. Ezért szív magadba az igét. Szív magadba, olvasd, és meg fogod látni, hogy megváltoztat, más ember leszel, jobb ember leszel. Úgy meg tud változtatni, hát a méz meg, most gondolj bele. Nincs nálam méz. Zsolt, máskor hozzá nekem egy nagy bödön méz. Leöntenének most egy bödön mézzel, másképp ragadós lennél. Édes lennél? Biztos. Akkor lehetne mondani neked, édes. Vannak, akik úgy mondják a házastársunknak, édesem. És van, akit nagyon le kell önteni egy bidon mézzel, lehessen mondani rá édes. Pláne, ha jó csípős a beszéde. De én arra kérlek, hogy legyél belül édes. Mert erre van szüksége. Sóvárogva várják. Ez az Zsolt. Itt van egy ember, aki mindig készenlétben van. Lépes méz, hát ez az emberek. Na nézzetek ide, átlátszó. Jó pénzért eladó a végén. Ezt ha megnyomom, mi jön ki belőle? Méz. Rácsorgatom, méz. Akár mit csinálsz, csak méz lesz belőle. Csak méz jön ki belőle, Zsolt. Egy csillagos 10-es kapsz részemről. Tapsoljuk meg Zsoltot, hogy ennyire készenlétben elhiszem, hogy proféta szellem van benned. Drága testvéreim! Hoppá, nálad volt a méz. De mindenkinek jó van. Ezt szeretem. Erre vagyunk elhívva. De miért mondja a Biblia, hogy a világ sóvárogva várja az Isten fiainak megjelenését? Tudod miért? Mert az élet citromot biztosít a számodra. Minden napra jut egy jó szelet. Majd bele van vásva a fogunk, a nyakunk, mindenünk. Mindenkinek jut ebből, neked is, nekem is. De egy dolog, hogy szárazon kell megegyed a citromot, vagy csomó mézsel. Hát az tiszta egészség, mézet, citrommal. És így akarja az Isten. És akkor nem mondom, mi van, hagyj békémet. De keserű volt, savanyú volt. Finom volt. Vitamin bomba. Ez az Isten akarata, és erre van szüksége. Ezért mondja a világ, hogy az igaz sóvárogva várják, mert citromuk már megvan. Citrom már mindenkinek megvan. Ezt rendelés nem is kell, rendelt kapod. De a méz az rajtad keresztül jön. Ha rajtunk keresztül nem jön, nincs alternatívája. Te vagy az az eszköz. Mondjad a szomszédodnak, te vagy az az eszköz, akin keresztül az Úr a mézet akarja osztani. Nem akarlak nagyon ijesztegetni, de mégis megfoglak. Istent nem érdekli az üres edény. Istent, még egyszer elmondom, nem érdekli hosszú távon az az ember, aki nincs telve mézzel, nincs telve igével, nincs telve olajjal. Azt mondja Máté 25, hogy jönnek a szűzek, és egy nap bezáródott az ajtó. Most az az időben vagyunk, amikor mindenki betöltekezhet. Lehet, hogy nagyon üresen jöttél, veszed az olajat, és abba a csoportba kerülhetsz, amit elé van. De egy nap bezáródik az ajtó, és nem lehet. Jöttek,
hogy Uram, hát egy kicsit elkéstünk, de megvan. Nem ismertelek benneteket, távozzatok tőlem. Istent a bennünk levő kenet érdekli, mert az belőle van. Nem azért értünk meg, nem azért szólt hozzánk az Isten, nem azért mosott meg, hogy üresen kongjunk a gyülekezetben. Ezek a vízhangos keresztények, amik mindig azt visszhangozzák, hogy mi érte őket. De lehetsz te egy trombita, aki kürtölöd az Úr jóságát, nagyságát, és szólod édessel, és azt mondja, válasszátok külön. Tudod, hogy egy nap külön lesz választva. Most együtt vagyunk. Most együtt ülnek a kecskét, vannak kecsketestvérek, báránytestvérek, együtt vannak. Együtt legelünk. Még vannak döfősök is közte. Itt próbálgatjuk itten, lelevágjuk a szarvát egy döfös macskának, keckének. Van ilyen. De ez bibliai. De eljön egy nap, amikor azt mondja az Úr, hogy elég volt. Az ajtó bezáródik. És többet senki nem tudja kinyitni. Ha most eljön az Úr, őszintén tedd fel a kérdést, melyik csoportba kerülnél? Kongsz az ürességtől? Úgy kong a fejed, hogy nem adták meg az igazamat. És ez kong már hónapok óta, hogy megsértettek. Tudod mi abban? Üres vagy. Ha meg vagy telve, mézze, kit érdekel, hogy igazad van, vagy nem. Megadták, vagy nem érdekel. Kijött József, nem azt mondta Faraónak, Faraó, mielőtt elkezdenénk, tisztázzunk egy dolgot. Szeretnék bosszút állni, aki engem börtönbe csukatott. Nem ezzel kezdte. Azt mondja, találhatnánk olyan férfit, mint te, hát nincs ilyen a világon, mint te. Ragyogsz, benned van az Isten szelleme. Ilyen nagy kincs a Szent Szellem. Ne engedd, hogy ezt kikiabálj belőled. Egy mód van rá teli lenni. Miért? Az lesz elválasztás. Most megy a cinizmus. Na, aztán jó, lát. És ma is mondják, na jó, hülyéskedtek megint, töltekeztek, teszel magad, mint a szárnyad volna. Ma nagyon sokat cinikus ember. De tudod, aki igazából, aki utoljára fog nevetni. Soha ne légy cinikus azért, mert nem érted a másikat. Soha ne gúnyol, hogy valaki azért, mert látod, a Szent Szellem megérintette, vagy valami érte. Először is nem tudod a sorsát, nem tudod, mind ment át. Ha megkérdezed az utóbbi pár évet, akkor lehet, hogy nem mondanál semmit. Az oda okosabb. Erre mondják, ha hallgattál volna, okosabb maradtál volna. A fő dolog, a fő felelősség mindannyiunknak, neked is, nekem is. Ha az Úr most visszajönne, teli van az edényen, vagy nincs teli. Vagy ha teli, mivel van teli? Nagyon egyszerű. Azzal van teli, ami kifolyik a szánkon. Ilyen egyszerű. Nem azzal, amit mi mondunk magunkról. Ismerek keresztényeket, hogy mindegyre kiposztolnak egy igeszakaszt. De véletlenül megsértetted, maga a kanál is szabadult el. Nem az a lényeg, hogy mit idézünk, hanem az, hogy mi jön ki a szívünkből. Ha megsértenek, ha nem sértenek meg. Mi jön ki a szánkból? Na, az van a szívünkben. Tudod, mi jön ki? Ami benne van. Ha lebuktál, nem magyarázkodj, hanem most a végén mindjárt mondunk egy imát el. És nézd meg, hogy kell, vissza kell tenni, mert az ajtó bezáródik. Ábrahám nagyon nehéz helyzetbe került. Nincs a földön olyan ember, aki nehéz helyzetbe került volna, mint Ábrahám. Azt mondta az Úr, az a fiad, ami van, add nekem. Ezt nem tudom, te hogy vagy, de én nem tudom felfogni. Nem tudom elképzelni. És Ábrahám pedig nem azt mondta, hogy hát, de arra, hogy Úr, mi barátok vagyunk, de azért nem, azt gondolom, ez valami tévedés. Tudod, mit válaszolt? Hogy jól legyen, a fia Izsák még menet közben még csekkolta, meg még hergelte, hogy apám, itt a tűz, itt a fa, de hol az áldozati bárány? Tudod, mit mondott Ábrahám? Ami benne volt. Az Úr gondot visel róla?
Mondjad velem együtt, az Úr gondot visel rólam. Az Úr gondot visel rólad. Hogy tudott ilyen nehéz helyzetben így beszélni Ábrahám? Ez volt a szívébe. Ha megprészeljük a lépesmézet, mi fog jönni belőle? Méz. Ha ízet váltasz, mert megpréseltek, akkor valami baj van. Az Úr gondot visel rólam. Ennél nincs csodálatosabb dolog. Tudsz egy dolgot, nehéz helyzetben vagyok, nem értek el semmit, de az Úr gondomat viseli. Mondjad a szomszédon, az Úr gondot visel rólad. Lehet, hogy nehéz helyzetben vagy, de az Úr gondot visel rólad. Nem hagy el az Úr. Közben a dicséretet kérem szépen, hogy jöjjenek fel fáradtság nélkül. És nézd meg, a történet úgy fejeződik be, hogy mikor töltögette az edényt, egyszer csak mondja a fiának, hogy na, hozz több edény. Nincs több edény. Képzeld el, addig folyt az olaj, amíg volt az edény. Tehát nem az olajt zárja el az Úr. Mérték nélkül adja az Úr az olajat. Én döntöm el, és te döntöd el, hogy mennyi olaj folyjon. Minél jobban megnyitjuk a szívünket, de ez helyet kell készíteni. Lehet, hogy van, amit ki kell dobáljunk onnan, hogy minél több olaj férjen belénk. És ameddig van hely, addig jön az olaj. Mindig az edény a meghatározó az olaj tekintve. Attól függően, hogy milyen állapotban van a szívünk, annyi olaj van bennünk. Isten csordultig tölti mindig. De ha teli van egyéb dolgokkal, akkor nem lehet betölteni. Ha pedig te vagyunk az Úr felé, sóvárgunk. Miért mondja az íge? Mi jó és mi gyönyörűséges? Mikor? Együtt lakoznak az atyafiak. Miért? Mert ott küld áldást, és folyik az olaj, mondja, és folyik az olaj. A harmadik összetevője, ahogy olajjal meg tudjuk tölteni az életünket, az ima élet, az íge, és a másik, a testvéri közösség. Mondjad a testvérednek legalább 3-nak melletted, hogy milyen nagy áldás, hogy van egy ilyen csodálatos testvér mellettem, mint te, mert rajtad keresztül folyik az olaj. Emiatt az Isten az olajat költi rám. Drága barátaim, azért olyan ideges az ördög a testvéri közösségre, mert ezen keresztül az Isten az ő olaját bocsátja ránk. És aki neked bántja a gyülekezetet, mondja, hát ez egy ilyen olajvezeték. Miért akarták a háborúban az elején mit csináltak? Felrobbantották az olajvezetékeket. Most a gázvezetéket, de az olajat is. Miért? Mert nincs olaj, nincs erő. Ne engedd, hogy felrobbantják az olajvezetékedet. A testvéred az olajvezetéket. Mondd el neki, gratulálok olajvezeték testvér. Hadd ömöljön rám a te olajodból. Rajtad keresztül nagy öröm jöjjön rám. Nagy kenet. Drága barátaim, mi olajvezetékek vagyunk. Olajos. Jó az olaj. De nem folyik az igén keresztül, folyik az imán keresztül, és folyik rajtad keresztül. Van, akire ránézel, és betölt a Szentlélek. Van, akire ránézel, és kimegy belőle a Szentlélek. De remélem, én nem az az ember vagyok. Ámen? Dávid, tudjátok, hogy meddig töltötte az edényt? Csordultig. Ez volt a titka Dávidnak. Azt mondja, hogy csordultig van a pohara. Nem mondta, ez féldecélig nekem, ne vigyük túlzásba. Nem tudod túlzásba vinni a Szent Szellemmel való betöltekezést. Minél többet vágysz, annál többet kapsz, és nem tudod egész addig, amíg csordultig. Azt jelenti, hogy mikor megráznak, nem tudom, még van annyi víz, de megpróbálom bemutatni nektek, mit jelent az, hogy csordultig. Nézd meg, ezt feltételezzük, mint a olaj volna, kérlek szépen, és ezt jelenti csordultig. Azt a mennyit. Kicsit is megráznak, ez folyik. És így akar az Úr betölteni téged is, engem is. Erre van szüksége a körülöttünk levőnknek.
embereknek. Az Úr áldjon meg titeket, kérlek álljatok fel, és dicsérjük az Urat.